Jézus Úristen! Kisfiam, ezt látnod kell. Hoppá! Apám. És akkor azért nem láttuk, mert átment rajta az endoszkóp. Igen. De ugye már nem él, egy se jön be. Fú, hát Hú, én itt basszus. tényleg meg Hozzad a akarom fotót, mondani. ezt elküldöm a tesódnak, hidegrohamot kap. Vagy nálad van telefon? Van, Fotót van. rápecsezinek. Darázs bente, de az már... Jó, hát azokat majd összetakarítom, ez a legkevesebb. Én is. Takarítsuk ki, vegyünk le annyi gipszkartont, amennyi kell. Fiam, lefotóztad, gyere onnan. Na neked edőkszak. Fúj. Annyi gipszkarton. Mekkora kiterjedésű lehet? Ezt laikusok ne csinálják utána. Megkoztam a kesztyűt. Mozognak Gyere el onnan, kisfiam. Szent Isten. Hú, hát azok még kikeltek volna. Igen, azt mondta csak, amikor jött, hogy ez egy ilyen több emeletes, és már látom, hogy itt, mert látom a rétegeket, amit magyarázott, mikor még csak neki Ez fogtunk. teljesen fehér, így mozog. Idegesíts. Hát ezek a lárvák. Látom, amúgy olyanok, mint a gyöngyszemek, csak hogy így bosszanak. Hát egy kicsit ez. Fú, de rohadt büdös. Most, hogy még így jobban ki szellőzzük. Ott a horgonylemez. Hozok egy söprűt, meg egy lapát. Nem, az a, Az az a mondjuk, beton. az Beton. beton, igen. Majd föntebb lesz a horgonylemez. Ha kell, a gerenda fölött is vágunk. Körbe lehessen járni. Úgy néz ki, hogy ennyi. Ez teljesen egészséges szigetelőanyag van fönt. Azt nem bántanám.